Christo, az őrült bolgár annak idején becsomagolta a Reichstagot, többek között ezt az épületet is. Rauschenberg kiment a sivatagba, és a szélben hatalmas fehér lepedőket fotózott. Marcel Duchamp pedig felcipeltetett az 5. emeletre egy hatalmas zongorát, és ennek a lépcsőházi jelenetnek a hangját rögzítette, és később zeneműként kiadta lemezen. Csupa őrült művész, de a világ általuk vagy általuk is ment előbbre, és voltak hazai követőik, sőt vannak ma is, hiszen az avantgárd él, legfeljebb kevesen tudják. Egy-egy tüntetésen gyakorlatilag ilyen kész performance-eket, képzőművészeti performance-eket látunk. Nem kell érteni. Először nézni kell, látni kell, hallani kell. Tehát nagy szem, nagy szemmel, és aztán majd elkezdődik az értés, az dolgozik magától. A művészet sajnos az, amin gondolkodni kell. Az értékes művészet az, amin gondolkodni kell. Nem könnyű alámenni sok esetben a színvonalnak, mert az emberek simán tök jó műalkotásnak hiszik azt is, ami direkt borzasztó. Önök most a P60 Galéria különleges performance-án vannak. Galántai György, a műfaj egyik dohányja, bevallása szerint élete utolsó akcióját tartja. Itt minden megtörténhet, ami látható, és mégis minden újra megtörténik önökkel. Ő volt egyébként az, aki az elhíresült balatonboglári elhagyatott kápolnában a 70-es évek közepén kortárs kiállításokat és folyamatos művészeti akciókat szervezett. Jól ki is verte a biztosítékot a pártközpontban, jöttek is a rendőrök, lett aztán betiltás, letiltás, fél életre szóló szilencium, szóval a rendszer működött. Most ezen a pseudo kiállításon újra elénk vetíti az egész eseménysort, miközben a nézők az akció részévé válnak. A vetített valóságban mi valóságos valóságként állunk itt ezen az oldalon, és a túloldalon pedig olyan, mintha ott is egy valódi valóság lenne. A kerítés túloldalon? A kerítés de mi meg ezen az oldalon állunk, a Kabolcsi kerítésnek ezen az oldalon, de hát ott nincs semmi. Most épp nem jön senki, de ha várunk egy kicsit... Akkor lapjára állok be így rögtön. Na, most már is ott mentem. Látod? De ha közelebb megyünk, akkor jobb, mert akkor majdnem azonos méretűek vagyunk. És akkor már nem is különböztethető meg a valóságos a virtuálistól. Arról van itt szó, hogy az avantgárd kifejezés az attól függően, hogy ki mit ért rajta, rendkívül sok jelentésű. Van egy történeti értelme, ugye ez a történeti értelme az kötődik a múlt század elejéhez, és bizonyos értelemben a 60-as, 80-as évekhez is. Ott néhányan már a neo-avantgárd szót használták, ami egy hülyeség, mert mi lenne ebbe a neo? Egyfajta gondolkodásmód és mentalitás folytatásáról, illetve újra ébredéséről van szó. Tehát, ha úgy értjük azt, hogy avantgárd, nem mint történeti korszakot, hanem hogy mi az új a művészetben, mi az izgalmas, mi a kísérleti, akkor mást értünk az alatt, mint hogyha úgy értjük, hogy avantgardja, ezek, akik kicsit olyan balos irányba mindenféle hülyeséget csináltak és fel akarták gyűjteni múzeumokat. A nagy titkos mongol telefonközpont, ez egy grafika címe volt, egy avantgárd képzőművészeti kiállításon valamikor a 80-as évek elején a műcsarnokban. Picit úgy érzem magam, mintha egy ilyen titkos központban lennék, annál is inkább, mert dossziék vesznek körül. Na most, ha ma valaki azt mondja, hogy dosszié, akkor nyilvánvaló, hogy a titkos szolgálatokra gondol, de azért ez nem egy titkos szolgálat, bár nagyon kevesek által ismert, vagy legalábbis a nagy közönség által nem ismert, hogy itt archiválás történik, de most már úgy látom, hogy javarész digitálisan, igaz? Tehát ez a múlt, amit papíron látok, nem? Hát a digitálisan az csak a visszakereshetőséget segíti. Ja, értem. A digitális az egy nyilvántartás, maga az archiválás az ugyanolyan fizikai valójában archiváljuk a dolgokat. Na most a nagy titkos központnak a lényege az, hogy több mint 30 éve ti gyűjtitek mind azt, ami a magyar és a nemzetközi kortárs, mondjuk azt, hogy kísérleti művészetben fontos esemény új törekvések, igen. Tehát minden újítás. Minden, ami friss, új, nem tudjuk még mi lesz belőle, lehet, hogy a végén marha unalmas lesz, de amikor létrejön és friss és új, akkor az még mindenképpen akkor kell megőrizni. Különösen a 80-as években az nagyon fontos volt, hogy legyenek kiadványok, mert ennek a közegnek, tehát a nem hivatalos művészeti szcénének nem volt visszajelzése, visszacsatolása. És
ez volt a fő ok, amiért mi annak idején ezt az Aktuális Levél nevű folyóiratot beindítottuk, illetve hát mi csak alnak neveztük, mint az alvilág. Aktuális Levél 1, Al 2. Igen. Igen. Ez mikor? Vagy az 1-es, 83-ba kezdtük, ez volt az első szám, ahol Ben Wojtyi azt direkt nekünk írta fel, hogy mindent el kell mondani, ez neki egy franciául on doit tout dire mondása, és ezt leírta magyarul is, és ezzel indítottuk a számot, és igazából ami miatt elkezdtük ezt a kiadványt, az Birkás Ákosnak azóta már nagyon elhíresült előadása volt a Rabinex galériában, és mutatom is rögtön. Ez volt a Rabinex galériának a nyitókiállítása, és akkor jött vissza Amerikából, és hozta a új gondolatokat, és egy teljes teóriát arról, hogy az avantgárdnak vége. Nem, az avantgárdnak akkor és azóta sem lett vége, bár mindig és mindig ezt jósolják. A közönség hullámzó érdeklődése ellenére a kísérletező, a határokat feszegető művészet él. Egész dolog abból indult ki, tehát tehát ez egy dolog, az ember begyűjt anyagot, és valahogy elrakja, hogy ő maga megtalálja. Az archiválás és a rendszerezés az egy irdatlan nagy dolog, és erre tényleg nagy, hatalmas intézmények, levéltárak, könyvtárak vannak, úgyhogy mi azokkal nem tudunk vetekedni. Hát itt 3 szaladgáltok ezekben a termekben, ahogy elnézem. 3-4, így van. De van egy olyan módszer, amit mi most már 30 éve gyakorolunk, amit teljesen ragyogóan működik, úgyhogy mindig úgy rendezzük és rendszerezzük el az anyagokat, és azt vesszük előre, amire igény van. Tehát, hogyha Magyarországon valaki fejébe veszi, bocsánat, hogy itt elkezdek kalandozni, de ugye kiszúrtam már néhány dolgot, itt van. És azt mondja, hogy a hazai fluxus művészetből szeretné a PhD-jét elkészíteni, azt hiszem, hogy csak itt találja meg. Hát az biztos. Sehol máshol, sem Magyarországon, sem máshol. De mondhatnám a performance művészetre, vagy a hangköltészetre, vagy vizuális költészetre. Csak itt van nyoma ezeknek a gender, vagy a street art is gyakorlatilag. Egyedül ez az az intézmény, ahova bejön, és kezébe kap kiadványokat, folyóiratokat, hasznos információt, videót, hanganyagot. Akkor a szkárosi dosszié következik. Nem igaz, mert már régen kiürítettem, csak egyet hagytam meg ezt a híres dolgot, amikor egy művészeti újság kiverte a politikai életben a biztosítékot. Parlamenti interpelláció lett az új hölgyfutárból annak idején, mert a magyar címert furcsán ábrázolta a címlapján. Hát ezen túl vagyunk, ez nem az avantgárd, hanem a balhé, igaz? Tehát... Hát az avantgárd szükségképpen jár néha balhéval. Jó, mert a politikum azért, különösen a keleti régióban annak idején ez része volt az avantgárdnak, már csak azért is. Hát a szabadság küzdelem, hogy úgy mondjam, tehát a teljes emberi szabadságért, és így az esztétika, a világfelfogás szabadságáért folytatott küzdelem, az óhatatlanul politikai konfliktust is tud generálni, nem az a cél. De hát a szabadság az egy provokatív dolog. Amikor elkezdtem verset mondani, mert fiatalkoromban színházat csináltam, meg zenéltünk, mint nagyon sokan, mások. De amikor elkezdtem a saját verseimet felolvasni, mert verset is mondtam korábban, és mondom, most miért adjam oda másnak, ha én tudom, hogy kell. Akkor elkezdtem mondani, elkezdtem használni a nyelvet, a hanglejtést, a hangerőt, mind olyan dolog, amit a beszédben is használunk. Például most viszonylag gyorsan beszélek, meg erőteljesen esetleg, na mindegy. Szóval a nyelvben meglevő zeneiséget is már birtokba veszi az ember, ahogy előad, plusz gesztikulál közben, áll egy térbe, van egy ruhába, és mindjárt használja azt a teret, amiben ott vagyunk a performance-nál. A
kultúránknak, az életünknek része mindenfajta írásmód, a rajzolás is, a kotta, ez például egy hangversnek a kottája, tulajdonképpen le van írva, hogy mit kell csinálni, egy ilyen vázlat. Tehát, vagy itt is, ez is egy hangvers, tulajdonképpen ezt csináltam akcióban is, ezt az Ölj-meg-méget, zeneként is létezik, illetve költeményként. Tehát maga a nyelv sokoldalú, és úgy kell megcsinálni, hát legalábbis aki így foglalkozik a költészettel. Ez itt egy költői akció, itt egy szöveget mondok, és annak egy nagyon szép fénykép dokumentációja, persze ez most vizuális munka, de könyvben meg tud jelenni. Tehát a nyomdatechnika, vagy az embernek a kézírása, ami ősi dolog, ezek tudnak találkozni, meg a talált tárgyak, ugye? Heterogén költészetet, heterogén nyelvű költészetet csinálok, tehát ahogy megjelenik egy CD vagy egy könyv, ami tárgya válik belőle, az reprezentálnia kell azt, amit tartalmaz. Legfeljebb annyi van, hogy a nézőtől, az olvasótól, a hallgatótól, ugye attól fő videót, vagy DVD-t, vagy CD-t hallgat, több aktivitást vársz talán. Nem, inkább ugye? több nyitottságot. Nem több kell aktívan magad. Nyitottságot, persze, nyitottan, bátran merjen felfedezni, hogy jé, hát ilyet nem láttam. Ez ennyi az egész. És akkor az nem az elutasítás, hogy micsoda hülyeség, hanem az, hogy ilyen is van, de jó. És imádjuk Szent Péter urat, kinek adott hatalom, óvdania és ketnie, jobbja meg és szabadukra üt, ürdünk édetőitől, és pukul kínzatujától, és vezesse őt paradicsom nyugtunk már elé, és adjuk neki műhúszák vele utat, és menj jóben részet. És kiássátok, Uram, plusz 3. Szerelmes brátim, imádjamuk ezt szegény ember lélkiért, ki túreznak unesz homusz világ, kimucé beleül mente. Ezeknek a közös címe az, hogy Minden nap 56, ez egy graffiti eredetileg, amit én láttam a városban, és ez nagyon kifejezi azt a permanens feszült állapotot, ami a politikai térben van, és én ezekre reflektálok. Tehát ezek olyan képek, amik legkülönbözőbb demonstrációkon készültek, és ezeket festem meg. Ma, amikor semmiféle tiltás nem érvényesül a művészetben sem, mondjuk így, legfeljebb öncenzúra működik, de ezt hagyjuk. Egyáltalán van jelentősége ennek a szónak, hogy kísérleti, vagy avantgárd művészet, vagy hogy egyáltalán ilyen kategóriákat használjuk? Szabad művészet van akkor még? Szabad művészet van. Nyilvánvaló ezek a kísérletek gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy lezajlottak. De nyilván mindig van viszont újabb kérdés, újabb problémafelvetés, tehát hogy azért mindig lehet majd találni olyan változtatást, amit érdemes meglépni, tehát hogy akár még talán formait is, bár azt egyre nehezebb, mert ezek a formai kérdéseknek a felvetés, ez nagyjából lezárult mára. Arról beszélgettünk idefelé jövet, hogy minden a közönségen múlik, hogy valamit, ami újszerű, hogy fogad el. És az jutott eszembe, hogy bizonyos tekintetben rosszabb a helyzet, mint a kádári korszakban, amikor hivatalból tiltottak bizonyos kísérleti művészeti dolgokat. Ugye néhány évvel ezelőtt ezeket a jópofa teheneket kirakták Budapest utcáira, és politikai botrány lett belőle. Most kirakták az elefántokat. Most szerinted mi lesz? Nézd, én ezt az egész tehén projektet egy hatalmas gicsnek tartom. Ez arról szól, hogy hogyan lehet a kortárs művészetet valamiképpen beleilleszteni abba a fajta szórakoztató környezetbe, ami végül is commerce. Amivel látják, hogy jópofa, veszélytelen, nem kell rajta túl sokat gondolkodni. A művészet sajnos az, amin gondolkodni kell. Az értékes művészet az, amin gondolkodni kell. Ez rosszat tesz az egésznek, ebből egy ilyen diákcsíny, diáktréfa hangulatot ad, fogyasztható, érthető. De hogyha az inverzét veszem annak, amit most mondtál, akkor a művészet nem fogyasztható és nem érthető. Hát ez nagyon fontos, tehát az avantgárdnak a jelentősége az itt van, hogy mondjuk azt, egy műalkotás egy aránypárként is fölfogható, az érthető és az érthetetlen, a konvencionális és a non-konvencionális. Mennyi benne az érthető, amit azonnal értünk, azonnal tudunk valóban kötni, és mennyi, amit meg nem.
és minél több az, amit nem, annál érdekesebb, és hosszú távon annál értékesebb egy műalkotás. És az avantgárd az mindig is nagyon bátran feszegette a határokat, és nyúlt nem konvencionális megoldásokhoz. Bernát Sanyi azt mondta nekem egy korábbi Extra című műsorban, hogy az a baj, hogy az avantgárd beköltözött a politikába, nevezetesen azt mondta, hogy benn van a parlamentben, ezért az embereket a művészeti avantgárdban nem nagyon érdekli. Elég durva megfogalmazás, de mondjuk én szerintem van ebben valami, nem? Azt hiszem, hogy a művészeti avantgárd általában nagyon kevés embert érdekelt mindig is. Amikor már történetivé válik, amikor egy kicsit utólag tekintünk rá, adott esetben értékképzővé válik, akkor más szempontból persze lehet, hogy sokan foglalkoznak vele. A politika mindig jobban érdekelte az embereket, mert hogy a közösségben való együttlét, a közös ügyeink megbeszélése az adott esetben vérre vagy zsebre ment. Hogy most ez a fajta politika, ami a parlamentbe költözött avantgárdnak nevezhető-e, nem tudom, én ritkán járok arra. Lehet, hogy akik ott vannak, és ott megélik, azok így látják. Kívülről, ebben a mediatizált világban, tehát amikor képernyőkkel találkozunk, amikor közvetlenség élményére esélyünk sincs, akkor ezt a művészettel összehozni, ahol ugye mindig a közvetlen, valóságos tárgy, a valóságos esemény, a valóságos mű tere, az azzal való együttlét a lényeg, és nem pedig az a közvetettség, ami mondjuk egy parlamenti közvetítésből áradhat. Ezt egy merész gondolatnak találom, és nem igazán tudok vele egyetérteni. Na ez az, a kiállítás címe itt a Bulvár és Brezsnyev galériában, az ebből is majd csak megélünk valahogy alcímű kiállításon vagyunk, ahol kérem szépen 10 művész alkotásait állítják ki, ezek valóságosan nem valóságos művésznevek természetesen. Itt 4 ravasz fiatalember csinálta az egészet, de az is valóságosan nem valóságos, hogy magukat a művészeket meg lehet vásárolni, mint egy 1 millió eurós kikiállítási árért, sőt, az egész életművük eladó. Igen, itt alapvetően semmi sem igazi, és mi próbáltunk egy ilyen kortárs képzőművészet paródiát csinálni, és akkor ehhez találtuk ki ezt a 10 művészt. Itt van például Alfa Pegazi, az egyik büszkeségünk, az ő művészete, hát ő egy ilyen processzártos figura, akinek a művészete abból áll, amit itt kiállít, egyrészt a szerződés, amit ő szignált, a kurátor, illetve a galerista arról, hogy ő majd kiállít. Igen. Kiállítja az e-mail váltást, amit a kurátorral folytatott, hogy majd itt kiállít, illetve fotodokumentációt mindenről, tehát lefényképezte, hogy e-mailt ír, illetve hogy pénzt kap egy borítékban. Minden olyan, ami hasonlít egy igazi műalkotásra. Azért ez tudatos szemtelenség. Természetesen, tehát mi ezt úgy készítettük el, hogyha ide valaki bejön, akkor legyen ez olyan, mint egy sima kiállítás, és minden munka meg van úgy csinálva, tehát ártnak meg van végül is csinálva, de azért szemlátomást se nem szép, se mondani valója nincsen, nem is került egy fillérbe se, és nagyon sokszor csak megmagyarázzák, hogy az ő tevékenységük az miért számít művészetnek. Erre például tök jó példa Björn Molnár, aki egy úgynevezett állagmegőrző művész, és az ő stúdiója kidolgozott arra különféle művészeti, esztétikai eljárásokat, hogy egy rozsdás vascsövet minél hamarabb műalkotással nyilváníthassanak, tehát hogy ne kelljen éveket várni, amíg ezt mondhassa a művész, az ő alkotása, hanem az ő szerzői jogilag levédett folyamatukkal akár 1-2 hét alatt műalkotással válhat egy ilyen rozsdás vascső. Hát az volt benne a furcsa nekünk, hogy mi ezt az egészet abszolút egy paródiának gondoltuk, igen, és úgy éreztük, hogy talán nagyon el is vicceltük az egészet, és nem lesz hihető az embereknek, tehát mindenkinek azonnal lejön, hogy ez egy poén. De közben mégsem ez volt, és a megnyitón nagyon furcsa volt, hogy a fele ember elhitte, hogy ezek valódi műalkotások, és dicsérték őket. Pedig mi tényleg mindent elkövettünk, hogy minden stílusnak, minden művészeti ágnak, vagy adott alkotóból a lehető legrosszabbat hozzuk ki, és tényleg borzasztó, gicses, semmipondó munkáik legyenek. És hát az a szomorú tanulság, hogy hát nem könnyű alámenni sok esetben a színvonalnak, mert az emberek simán tök jó műalkotásnak hiszik azt is, ami direkt borzasztó.
Hát ez a művészeti akció igazán üde színfolt a mai magyar avantgárd, avagy anti-avantgárd világban. Minden esetre a Bulvár és Brezsnyev Galéria kezdeményezése úttörő, és azt is igazolja, amit a műsor elején mondtam, hogy végül is az avantgárd él.